Vigyázz, hogy mit beszélsz a kutyád előtt, mert ha nem vagy elég óvatos, lehet, hogy megtanulja, hogy tatu. Ez itt a vagy havi hatás, vagy nem tudom, majd lehet, hogy lecserélem. Minden esetre most egyelőre marad ez. De mielőtt a kutyánkra rátérünk, van egy fontos közlemény, méghozzá az, hogy az idén is megrendezzük a Richter Mindrant, azt a 24 órás ötletversenyt, amelyre egyetemistákat várunk. Ez a gyakorlatban úgy néz ki, hogy jelentkeztek, beválogatunk titeket, összerakunk csapatokba, majd kaptok egy megoldandó társadalmi egészségügyi problémát, aztán rátok zárjuk lényegében az ajtót, meg kaptok magatok mellé egy mentort is, például engem, aztán 24 órával később megnézzük, hogy mire jutottatok, hogy erre a problémára valamilyen megoldást találjatok. Általában nagyon jó szokott lenni a hangulat, ez még hozzáad ahhoz, hogy egyébként 350 000 forint a fődíj annak, aki a győztes csapatban van. Mármint nem az egész csapatnak, hanem fejenként a csapat tagjainak. Úgyhogy mars jelentkezni, van még körülbelül egy hetetek, a link a leírásban. This is your armadillo. It has armadillo ears, little armadillo feet, has a tail, like an armadillo tail. És most nézzük a tatu tanuló kutyákat, mert hogy néhány héttel ezelőtt a Csanádi Kutya Program kutatói a Science-ben jelentettek meg egy cikket, ami elég nagy szám, úgyhogy lehet, hogy jó, ha a mélyére ásunk, hogy miről is van szó. Gondolom, az nem lesz meglepetés senkinek, hogy a kutyák általában jók abban, hogy cselekvések neveit megtanulják. Gyere, ülj, feküdj, köpd ki, köpd ki, köpd ki, köpd már ki, köpd már ki! Amiben viszont rosszak, az a tárgyak neveinek a megjegyzése. Oké, néhány kutya képes arra, hogy elkülönítse a labdát, meg a botot, meg ilyen elvontabb fogalmakat, mint a kutya úristenét, de lehet, hogy ez nem egészen ide tartozik. Kumisz kutyán például konkrétan 0 tárgynevet tud beazonosítani, pedig gyakoroltam vele sokat, és nem megy. Viszont korábban feltűnt a kutatóknak, hogy ha kevesen is, de vannak olyan kutyák, amelyek egyszerűen zseni szótanulók. Egyszerűen ragad rájuk, játszik velük a gazdájuk, közben mondogatja a tárgynak a nevét, a kutyák meg megjegyzik, anélkül, hogy feliratkoznának a humán Duolingóra. Emberen kívül erre nagyon kevés állat képes, és azokat is célzottan tanítják. Hogy ezt a szótanuló kutyák hogyan csinálják, és hogy a többségi ebb-társadalom hogyan nem csinálja, az nagyrészt homály, de most azt hiszem, hogy egy kicsit közelebb kerültünk a megfejtéshez. A kutatók most azt tesztelték, hogy a kutyák képesek-e úgy is megtanulni a tárgyaknak a nevét, hogy nem játszanak velük, hanem egyszerűen figyelnek két másik embert, ahogy erről az új tárgyról beszél. És nagyon úgy néz ki, hogy igen. Go get armadillo. Yes, good girl, yes. Ez viszont egyáltalán nem triviális, ugyanis egy sor szociális képességre van szükség hozzá. Például figyelni tudni a másikat, belehelyezkedni az ő perspektívájába, értelmezni a szándékot, hallgatni folyamatosan a szöveget és kicsípni belőle a különböző szavakat, szóval ez egy elég összetett folyamat. Viszont ezek a zseni kutyák úgy látszik, hogy képesek erre. Sőt, egy másik tesztet is végeztek a kutatók, ebben megmutatták ugyan a tárgyat, de a tárgy neve akkor hangzott el, amikor a kutya azt már nem látta, és még így is képes volt párosítani a jelentést a szóval. Most abban nem menjünk bele, hogy ez valódi jelentése, mert egész messzire vezetne, de a lényeg, hogy képes volt a tárgy nevét megtanulni a kutya, még ebben a helyzetben is. És tudjátok, hogy kik képesek még erre? A 1,5 éves gyerekek. Körülbelül így képesek ők is szavakat tanulni. Szóval felvetődik a kérdés, hogy akkor ez azt jelenti, hogy a kutyák valóban szőrös gyerekek.